személynek 1989 óta nincs joga a magyar alkotmányos rendet meghatározó ideiglenes alkotmány hatályon kívül helyezni, és nincs joga ezzel az 1000 éves magyar államot megszüntetni. Ezért az 1000 éves magyar állam jogilag ma is létezik, jogrendje érvényes és megsértőivel szemben alkalmazható. És ezt a jogrendet alkalmazni is fogja a magyar nép, amikor az általa újjáépített jogfolytonos magyar állam újra működik. És létezik a magyar állam mellett egy másik állam, a politikai elit által a magyar állam joga szerint közjogilag érvénytelen alaptörvénnyel létrehozott és működtetett terület és legfőbb államhatalmi szervezet nélküli Magyarország nevű diktatúra, mely nem a magyar állam. Ez az állam a hazáruló országgyűlési képviselők segítségével 2012. január 1-től elfoglalta a magyar államot, és azóta úgy tesz, mint ha ő volna a magyar állam. A képviselők esküszegése, alkotmánysértése és hazárulása abban nyilvánult meg, hogy megalkottak egy alkotmányellenes, jogilag érvénytelen alap. Elfoglalta a magyar államot, és azóta úgy tesz, mint ha ő volna a magyar állam. A képviselők esküszegése, alkotmánysértése és hazárulása abban nyilvánult meg, hogy megalkottak egy alkotmányellenes, jogilag érvénytelen alaptörvényt. Majd a Magyarország nevű állam létrehozásával kísérletet tettek az alkotmányos rend megváltoztatására, ezzel az évezredes magyar állam megszüntetésére. Miközben a magyar állam joga, az ideiglenes alkotmány nem teszi lehetővé a képviselőnek olyan új alkotmány megalkotását, amivel hatályon kívül helyezhetnénk az ideiglenes alkotmány. Jön egy mentő. Semmi tiszteletre nem számított a magyar néptől, mert a rendőr jelenleg a nép feletti diktatúra egyik fenntartója és kiszolgálója. Tehát a hazáruló politikai elit a Magyarország nevű diktatúra létrehozásával befejezett kísérletet tett az alkotmányos rend megváltoztatására. Ez eddig a legsúlyosabb alkotmánysértés, de még nem bűncselekmény. Ez a cselekmény két feltétel együttes teljesülése esetén válik bűncselekménnyé. Egyes. Ha a magyar nép, vagy annak egy része az 1000 éves alkotmányos rendje alapján egy jogszerű alkotmányos ellenállás keretén belül úgy dönt, hogy békés módon visszaállítja az évezredes magyar alkotmányos rendet, és a jog eszközével elszámolja a politikai elit alkotmányellenes hatalmát. Kettes pont, a diktatúra befejezett kísérlete, a jogellenesen megváltoztatott alkotmányos rend védelme, annak véglegessé tétele érdekében a rendőrség segítségével erőszakot alkalmazva, vagy azzal fenyegetve létre a befejezett kísérlete, a jogellenesen megváltoztatott alkotmányos rendvédelme, annak véglegessé tétele érdekében a rendőrség segítségével erőszakot alkalmazva, hogy azzal fenyegetve létre a Magyarország alkotmányos rendjének helyreállításáért fellépő tüntetők ellen. Mert akkor a rendőrség fellépése bűncselekmény lesz. Alkotmányos rend erőszakos megváltoztatása. Mert onnan kezdve a diktatúra, az alkotmányos rend jogellenes megváltoztatása erőszakkal történik.